Ő az az ember, aki megváltoztatta a világról alkotott képünket. A neve Hans Hass. Ő volt az első, aki több mint 60 évvel ezelőtt lemerült a cápák birodalmába. Hans Hass és felesége Lotte kalandjai nagy lépést jelentenek az emberiség történetében. Könyvei, fotói és filmjei emberek millióinak érdeklődését keltették fel a tenger iránt, amely titokzatos ismeretlenből ekkoriban vált azzá a csodálatos világgá, ami ennek napjainkban ismerik. Hans Hass. Az ember, aki meghódította a tenger. A hajózás kezdetétől egészen a 20. századig az ember úgy tekintett a tengerre, mint egy csillogó víztükörre, ami lehetővé teszi, hogy messzi tájakra utazzunk, és korlátlanul halásszunk belőle. Szinte senki nem mert alámerülni és felfedezni élővilágát. Legtöbben a mítoszokban hittek. A korallzátonyok csodálatos világa és színpompás lakói sokáig ismeretlenek maradtak. A partról vagy egy törékeny hajóról a tenger egy tajtékzó, kiszámíthatatlan, ijesztő elemnek tűnhetett. A víz alatti világot őseink képzeletében élelmetes élőlények népesítették be. Évszázadokon át a halászok és a tudósok beérték azzal, hogy belemerítsék hálójukat zsákmányszerzés reményében. Még egy napon felbukkant egy fiatal osztrák férfi, akinek az volt a küldetése, hogy feltárja a tengerek valódi élővilágát. A Xarifa nevű hajó történelmet írt az 50-es években. Hans Hass, aki hosszú ideig tulajdonosa volt, rendelkezett azzal a céltudatossággal és kitartással, ami halhatatlanná tesz egy felfedezőt. Ő fényképezte le először a cápákat, az ördögrájákat és az ámrászceteket saját elemükben. Először alkalmazott víz alatti fotó- és filmkamerát, valamint zárt rendszerű könnyű búvár légzőkészüléket a tengeri élővilág kutatására. A legnagyobb érdeme az, hogy ő volt az első, aki azért merült a tenger mélyére, hogy felfedezze azt. Minden 1937-ben a francia Rivierán kezdődött. Hass itt tanult meg szigonnyal a víz alatt vadászni, és mivel otthon senki sem hitt neki, elhatározta, hogy mindezt fotókkal bizonyítja. Bécsi otthonában vízhatlantokot épített fényképezőgépének. A tenger felfedezése valójában Bécsben kezdődött, a medencékben, amelyekben Hans és barátai kipróbálták fényképezőgépeiket. Így készült az első filmjük is, egy strandon. Azzal a szándékkal, hogy bemutassák az embereknek, hogy a halakat víz alatt is lehet fotózni. Erstens heißt es harponieren und nicht angeln. Zweitens, weil es in der Donau keine Haifische gibt. Überhaupt das ist rein. Und ja, überhaupt das? Warte, wir reden. Angeln ist eine Frechheit. Das schaut ja aus wie eine Höllenmaschine. Ja, wie schwimmt man denn mit der Kiste überhaupt? Kiste? Bitte mehr Respekt vor meiner genialen Selbstkonstruktion. Die habe ich mit dem Schweiß meines Angesichts zusammengebastelt. Du, das ist aber schwer. Da geht man ja unter wie ein Mühlstein. Es ist gerade so schwer, dass den Auftritt des menschlichen Körpers im Wasser ausgleicht. Man kann also im Wasser ganz frei schwebend auf und nieder tauchen. Hass már gyerekkorában is erről álmodott a Dunapartján. One morning, it was early spring, I went down to the raft from which one could go in the water. It was looking in the water and suddenly I saw dim figure down there in the green water. And I went up, put on my bathing costume and went in the water. It was a man who had committed suicide. He had put a stone on his leg and he was standing there. But I shall never forget his face because I came very close to it. I didn't know what it was. It looked white. And then suddenly I discovered there were eyes and nose and mouth. So this was and my first underwater experience of some kind.
1939. A Karib-tengeren vagyunk, Curaçao közelében. Nagy nehézségek árán Hass és barátai Jörg Böhler és Alfred von Wurzian eljutottak ide még a II. Világháború kitörése előtt. Az volt a céljuk, hogy cigonnyal vadásszanak a trópusi vizekben, és trófeáikat fotókon és filmen megörökítsék. Ekkor a búvármaszkot még nem találták fel, és az uszonyok is teljesen újak voltak. Így készült az első víz alatti film a korallzátonyról. A sors döntő első pillanat felejthetetlen maradt. We went over this entrance of the lagoon through the muddy water, close together, we were all afraid, and waited what we would see. And then suddenly, this, as if a whale would go apart, we dim and then clearly saw the first coral reef of our life. And I think everyone who dives for the first time has this impression. It was like a forest with trees and with all kind of fish. And we felt at home immediately. A fiatal embereknek fogalmuk sem volt róla, hogy ez a merülés egyszer történelmi jelentőségű lesz. Felvételeik révén ekkor vált láthatóvá a korallzátonyok csodálatos változatossága, amit addig a tenger csillogó felszíne elrejtett. Bátorságtól és kíváncsiságtól hajtva már alig várták az első találkozást a trópusokon élő rettegett cápákkal. I just felt some feeling of awe for of this beauty, this majestic movement of this enormous creature, and I had only the one wish to photograph that, and I went in the direction towards the shark, and the shark came in my direction, and I went to him and click, click, and suddenly there was a strong movement in his body. He turned on his tail and off he went. And so by chance we had found out that sharks are afraid of human beings because they are not known, they do not know them. Hans és barátai átélték a veszély, a szépség, a kaland, a magány és az egzotikus látnivalók egyedülálló pillanatait. ...1939 őszén, miközben önfeledten készítették színes felvételeiket, az idillnek egy váratlan esemény véget vetett. Európában kitört a háború. Emiatt a munka folytatására nem volt esély. Hosszú hónapokig tartott kalandos útjuk a Karib-tengeren, míg végül Amerikán és Ázsián át hazajutottak Bécsbe, ahol Hass eldöntötte, hogy tengerkutató lesz, és hozzálátott a hajózási térképek tanulmányozásához. One day when I was sitting there having all these charts in front of myself, I thought, is it possible that now in the 20th century, half of the world, more half of the world, more than half of the world is unknown yet. The nature underwater is completely unknown there. And I can be the first to investigate all these strange areas and beauties. And that gave a perspective to my life that influenced me always. Meine Damen und Herren, es gibt viel schöne und geheimnisvolle Länder auf der Welt. Aber das schönste und geheimnisvollste von allen, so will mir scheinen, ist das Meer. Senki sem tudott ellenállni Hans Hass lelkesedésének. Nem sokkal később útnak indított egy expedíciót az Égei-tengerre, ismét Jörg Böhlerrel és Alfred von Wurziannal. Egy könnyed és mégis különleges filmet készítettek magukról, a búvárkodás úttörőiről. Athén 1942. A szövetségesek partra szálltak Afrikában és előre törtek Stalingrádnál.
A német flotta számára az égei tenger háborús övezet volt. Ennek ellenére Hasznak sikerült hajót és hajózási engedélyt szereznie. I was completely uninterested in politics. I had no time at all. I mean, I had such a vast idea for the future, the seas of the world, that I didn't bother much. And I was lucky because I had a disease in my leg. I could not march. There would no blood come into my toes. And therefore, I was not capable for action, for war service. And therefore, they allowed me to go on with my studies. And I was just happy that I had a chance of not going out to the front and fight, because I thought, well, then perhaps I try to be as courageous as underwater, and that would be the end. A kamerák, amiket Hass az égei tengeren használt, házi gyártmányúak voltak. Bízhatlan kamerát még sokáig nem lehetett a kereskedelemben kapni. Az élességállítást, a kioldást, minden egyes mozdulatot meg kellett tanulniuk. Mindent, ami napjaink búvárjainak természetes, akkoriban találtak fel és próbáltak ki. Olyan apróságokat is, mint hogy bele kell köpni a búvár szemüvegbe, hogy ne párásodjon be. Az operatőrök többnyire egy műanyag sisak segítségével készítették felvételeiket. Bár abban nem tudtak olyan könnyedén lebegni, lehetővé tette, hogy pár percnél hosszabb ideig lent tudjanak maradni. Az osztrákok sikerének kulcsa az új megismerése utáni vágyuk és irigylésre méltó önbizalmuk volt. Hosszú távon a sisakok inkább hátrányt jelentettek. Ebben az időben minden búvár kiszolgáltatottan lebegett levegőztető csöve végén, és meglehetősen furcsa látványt nyújtott, nem csak a halaknak. Hass, a szigonyos vadász, végül kutató lett. Telepes korallokat és más szervezeteket hozott fel a mélyből. Azt szerette volna megtudni, hogyan képesek a polipok ilyen tökéletes formákat létrehozni. Milyen törvényeknek engedelmeskednek? Zoológus doktori értekezésében szaporodásokat matematikai szabályba foglalta. Napjainkban erre a tanulmányra úgy tekintenek, mint a tudomány egyik mérföldkövére. Ez volt ugyanis az első tengerbiológiai kutatás, amit úszóbúvár módszerrel, modern légzőkészülék segítségével készítettek. Az elsüllyedt tengeralattjárókból történő meneküléshez már korábban feltaláltak sűrített levegős, illetve oxigénes légzőkészüléket. Hass az oxigén mellett döntött és kifejlesztette az első használható úszóbúvár felszerelést. A zárt körfolyamatban az elhasznált levegő oxigénnel dúsítva újra hasznosítható volt. július 12 vált az ember először egy halhoz hasonló lényé. Ez a nap a modern búvárkodás születésnapja. Mindez nyomot hagyott örökre. Hass így írt. Sosem fogom elfelejteni az első merülést. Akkor valóban hal lettem a halak között. Elöntött a szabadság, kimondhatatlanul mámorító érzése. I had the idea
that this was perhaps a new chance for science, for scientific research, that the researcher should transform himself into an amphibian being, into a fish, to be a fish among the fish, and study marine life in its own habitat. A légzőkészülék még messze volt a tökéletestől. Az oxigén hátránya, hogy nagyobb mélységben az emberi szervezetre mérgezővé válik. Bár akkor azt senki sem tudta, hol van ez a határ. Hass rájött, de ez majdnem az életébe került. Minden olyan gyönyörű volt, hogy egyre mélyebbre és mélyebbre merültem. Hirtelen nagyon furcsán éreztem magam. Felemelkedtem, és hamar jobban lettem. De ekkor azt gondoltam, ismerned kell a felszerelésed hiányosságait, és lemerültem, hogy kiderítsem. Azon nyomban elhomályosult a látásom, másra nem emlékszem. Elvesztettem az eszméletemet. Szerencsére idejében észrevették és kihúzták a vízből. Ez a felszerelés még nem volt alkalmas nagyobb mélységek felkeresésére, de a modern búvárkodás hajnalát jelentette, aminek hasadásáért Hass az életét kockáztatta. I think fear is a very natural reaction. And if you have fear and overcome it, then you are courageous. I was very cautious most of the time after all, if we were in a new region. I liked this sense of playing a little with the danger, because the human fantasy is a very strong enemy to you. If you go in unknown regions, you never know what is behind the next rock, and you have fantastic imaginations. And so fear was always with me. A szigorú törvények ellenére a dinamittal történő halászat igen jelentős volt abban az időben a görög vizeken. Hass ebben lehetőséget látott arra, hogy kamerája középpontjába ismét a cápákat állítsa. A Karib-tengeren készült felvételek hitelességét ugyanis mindaddig kétségbe vonták. Olyan helyszínre volt szüksége, ahol együtt mutathatta a cápákat az emberekkel. Feszült pillanatok voltak ezek. Még a tengerek mélyének merész úttörője is izgatott volt. Soha nem éltem át ilyen veszélyes helyzetet, mondtam. Bármerre fordítottam a kamerámat, mindenhol cápák voltak. Hass volt az első, aki könyveiben és filmjeiben nem úgy jellemezte a cápákat, mint vérszomjas fenevadakat. Olyan nagy volt a szeretete a tenger iránt, hogy annak csak a szépségét látta. Wie wenig wissen wir Menschen doch noch von der Tiefe des Meeres. Und wenn man oben mit einem Schiff vorüberfährt, dann ahnt man nicht, welch fremdartiges und geheimnisvoll schönes Land sich dort unten ausbreitet. So ging denn unsere abenteuerliche Expedition wieder zu Ende und mit vielen Kisten voll wertvoller Sammlungen, vor allem reich an neuen Erfahrungen, sind wir wieder in die Heimat zurückgekehrt. A hazatérés nem sok jót tartogatott. Bécs rövidesen romokban hevert. A háború miatt Hass a szárazföldön ragadt, távol a tengertől. Kalandjai iránt a közönség érdeklődése mégsem csökkent. Hass nap mint nap előadásokat tartott, könyveket írt, fotókat árult és pénzt gyűjtött, hogy egyszer valóra válthassa álmát. Egy jól felszerelt hajóval eljusson a világ minden létező tengerére, mint búvárkutató. ...1949-ben készen állt. Felpakolta forradalmian új légzőkészülékét, és álmai színhelyére utazott, a Vörös-tengerre, amelynek zátonyai között még sohasem úszott ember. Hass elfeledkezett a cápákról, és elkészítette az első fotókat az ördögrájákról. A képek bejárták a világot, és az emberek Amerikában is megismerték őt.
Amikor 1951-ben megjelent könyvének angol nyelvű változata, még a kalandorok is őrültnek tartották házt búvárkalandjai miatt. Kaliforniában, Santa Barbarán csak napjainkban került neve méltó helyére a búvárkodás úttörői közé. Kétezer ember jött el, hogy saját szemével lássa a legendás Hans Hast. Cousteau kapitány tévéfilmjeinek népszerűsége miatt Hast szinte elfelejtették. Hast egyaránt nagy hatással volt Hollywood legjobb víz alatti filmeseire, fotósaira is. Trombitálni tanultam, és nagyon jól játszottam. De a hónom alatt ott volt az Emberek és cápák című könyv. Nappal trombitáltam, éjjel a könyvet olvastam, és nézegettem a képeket. Napközben még mindig magam előtt láttam azt a hihetetlen világot, amit elém tárt ez a könyv. És én is része akartam lenni ennek a csodának. Akkor már voltak néhányan közülünk, akik lemerültek a tenger mélyére, de senki sem tudta, vezette ez az út egyáltalán valahova. A háború után Hans előállt valamivel, ami felkeltette az érdeklődésemet, ami valóságos erőt és lökést adott, hogy a hobbi búvárkodás helyett a tengerrel kapcsolatos hivatást válasszak. Az egyik legjobb amerikai víz alatti operatőr Al Giddings Hass régi barátja. Győztes természetfilmek és Hollywood olyan ismert játékfilmjeinek, mint a James Bond filmek, és napjaink kasszasikere a Titanic víz alatti kamerával forgatott részei mind az ő nevéhez fűződnek. Úgy tekintem az életemben Hansot, mint a Cousteau előtti idők jelképét. Nem tudom igazán elmondani, milyen nagy hatással volt sokunkra tapasztalata és szellemisége. Az indított minket a siker felé a tengerek világában. A könyvei olyanok voltak, akár a Biblia. Ablakot nyitottak a tenger alatti világra mindannyiunknak, akik követtük őt. Munkája egyre céltudatosabb és egyre profibb lett, ahogy folyamatosan tanult, fejlődött. Véleményem szerint egészen a kezdetektől erősugárzott úti beszámolóiból, első merüléseiből, első mélytengeri filmes próbálkozásaiból. Olyan kalandvágy és szellemiség sugárzott mindebből, ami megérintette az embereket. A fotók, amiket 1949-ben Hass a Vöröstengerről hozott, biztosították az anyagi fedezetét egy nagy filmnek, ami világhírt hozott számára. Vele volt akkori asszisztense, jelenlegi felesége, Lotte Bayerl, egy sugárzóan csinos bécsi lány. Pillantásával nem csak a mozi látogatókat varázsolta el. Háború alatt nőttem fel, és mindig olyan érzésem volt, hogy be vagyok zárva az országba. Mindig hatalmas vágyat éreztem, hogy láthassam a tengert, és bebizonyítsam, hogy nőként is képes vagyok elérni céljaimat. Ez volt, ami alkalmassá tett arra, hogy neki dolgozhassak. Elmentünk egy olyan vállalathoz, amelyik szeretett volna finanszírozni egy expedíciót. Az igazgató szimpatikus idős úriember volt,
aki mindenképp támogatni akarta utunkat. Hans rákérdezett, mennyi pénzt tudna adni, ha készítenék egy filmet. A férfi azt válaszolta, tudja, ha arról készít filmet, amit még senki sem ismer, akkor azt csak a vasárnap délelőtti műsoridőben tudjuk bemutatni. De ha magával vinné Lottét, az sokat használna a filmnek. Ezzel meg is győzte Hanst. Port Sudan 1950 áprilisa. Hass és társai beköltöztek szálláshelyükre a Vöröstenger partján, és vitorláshajót béreltek. Az expedícióról szóló film a kalandozás a Vöröstengeren nemzetközi sikerét annak köszönhette, hogy a részletek hihetetlen egységet alkottak. Az ember első találkozása a koralszirtek csodálatos világával, jól megválasztott zenével, amit mindvégig áthatott az újdonság szelleme, és az a nagyfokú érzelmi túlfűtöttség, ami Hansot és Lottét jellemezte. Lotte egy tündöklő csillag volt, aki mindenkit elkápráztatott. Imádom Lottét. Mindnyájunk számára pótolhatatlan. Ez a nő maga az óceán. Our film became so successful as it did. We won the first prize in Venice with it. It is on her account, her graceful swimming underwater and being among this coral beauty and all these dangers. Well, we were quite exhausted at the end of this expedition, and when we came to Egypt, we lived in the old Semiramis Hotel, and there I took the chance of asking her whether she wants to be my wife, and that is as simple as that. She, after a while, she said yes, and now next year we have our 50th wedding anniversary, so we have proved to be a good couple. Herr Doktor, ich habe eine Bitte. Eine große Bitte? Ja. Sie haben noch meine Bilder gesehen. Ich würde noch viel bessere machen, wenn ich nur noch tiefer hinuntertauchen könnte. Herr Doktor, lassen Sie mich doch auch im Tauchgerät hinuntergehen. Es tut mir leid, aber das geht nicht. Das ist nichts für Mädchen. Hans és Lotte Hass volt a víz alatti filmezés álompárja. Kézen fogva vezették a mozilátogatók millióit újonnan felfedezett világukba, ahol minden szikla mögül veszély leselkedett. A film munkacíme az volt, amit emberi szem még sosem látott. Ők ketten a legcsodálatosabb kombinációja a zenének és a mozgásnak, ha érti, mire gondolok. Ők nagyon is valóságosak, mégis megérintette őket az élet zenéje. A filmezés mellett kevés idő maradt kutatásra. A víz alatti hangszóróval való kísérletezés mégis olyan ötlet megvalósítására csábította az expedíció tagjait, amire csak a bécsiek fantáziája képes. Johann Strauss is our choice as the first composer whose music is to re-echo through the seas. His waltzes have enchanted the world above. Now we shall see if his magic is as potent here below. Thank you.
Is it merely curiosity? Or does the music really draw the fish in such numbers to the loudspeaker? In a fantastic ballet, they circle around me and the loudspeaker. A mai napig senki sem érti, mi vette rá a halakat, hogy táncoljanak a zenére. Annak ellenére, hogy a film fekete-fehér volt, a közönség mégis úgy érezte, hogy minden színpompájával együtt látja az óceánt. Olyan magával ragadó volt, ahogy Huss bemutatta új birodalmát. Hans Huss fiatal búvártársai a legváltozatosabb módon mutatták be a tenger ellenséges világát. Amíg Lotte alámerült egy álomvilágba, addig a többiek önfeledten és vidáman szórakoztak. Egy reggel megtörtént az a találkozás, amire mindenki várt. Ein Hai schwimmt dort! Ein riesiger Hai! Oh! Dort! Leo, gib die Kamera her! Schnell, schnell! Los, Leo, Leo! Was ist das? Ich komme auch nicht! A helybéli halászok óvták őket egy ördögi szörnyetektől, de mivel egyikük sem hitt az ördög létezésében, egyetlen kamerával felfegyverkezve eredtek a nyomába egy olyan állatnak, amilyet addig ember nem látott. A több tonnás cetszápa a világon létező legnagyobb hal. Könnyű búvár még sohasem találkozott ilyennel. Huss lefilmezte és lefényképezte egészen közelről. Teljesen ártalmatlan volt az állat, szinte meg lehetett simogatni. Az ördögráják közt pásztázva ismét Huss volt az első, aki lefilmezte ezeket az állatokat. A Vörös-tengeren töltött hónapokban az osztrák fiatalember életre szóló tapasztalatokat szerzett, minden álma valóra vált. Feleségül vette imádott Lottéját. Filmje első díjat nyert a Velencei Filmfesztiválon. Csak egy hiányzott, egy saját hajó. Minden pénzét arra fordította, hogy ezt az utolsó álmát is megvalósítsa. A hajót Xarifának hívták. Well, biological stations, professors and students go down underwater and make their experiments on the sea bottom. But in our days, this was thought to be impossible. We had to prove it. And the reef expeditions, with their many scientific publications, did in fact open a new area of marine research.
Az 50-es években Lotte és Hans Haas Xarifa nevű álomhajójukon körülhajózták a földet. Az utazást anyagilag nagy részben egy német filmforgalmazó támogatta. Egy kikötése volt. Átütő erejű, kommentár nélküli film legyen. Jó képekkel és párbeszédekkel. Ez a film a Karib-tenger mélyén címmel nemzetközi sikert hozott. A Xarifa fedélzetén, amely 1953. augusztusában hajózott ki Hamburgból, nem voltak filmszínészek, csak tudósok. A tengerbiológia új korszaka kezdődött. A helyszínen búvárkodtak, ott végezték a gyűjtő és kutató munkát. Irenaeus Eibel Eibesfeld, a fiatal etológus szintén a csapat tagja volt. What I want to know is how we tell on a dive if we've got enough oxygen in our sacks. Well, you can find out for yourself. Don't worry your head about that. Oh, well, I'm not worried. Aren't you? A Karib-tengeren Haas megtanította a biológusokat merülni. Több mint 150 tudományos dolgozat született a Xarifa fedélzetén. A kutatók tele voltak ötletekkel, és a véletlen események is néhány brilliáns megoldáshoz vezettek. Hogy megvilágítsák a búvárok arcát, tükröket helyeztek el a tengerfenéken. Amikor ezeket odahelyezték, megjelent egy hal, és ádázó rátámadt a saját tükörképére. Ez volt az első arra utaló jel, hogy a korallhalak megjelölik területüket az átonyok közt, és azt szigorúan őrzik. Bármit is tettek, minden új volt, és minden lehetséges volt. A filmben ez a nem rendeltetésszerűen használt esernyő, akárhogy is vesszük, védelmet nyújtott a cápákkal szemben. A Karib-tengerről a Xarifa egyenesen a Paradicsomba hajózott, a Galapagos-szigetekre. Már akkor is világos volt, mennyi veszély fenyegeti a szigetek állatvilágát. Eibel Eibesfeld attól a naptól kezdve elkötelezetten harcolt ennek a természeti csodának a megőrzéséért. Az Egyesült Nemzetek segítségével elérte egy kutatóállomás építését a Galapagoson és az összes lakatlan terület nemzeti parkká alakítását. A Galapagoson is Haas és csapata volt az első, akik víz alatt filmeztek. Amit létrehozott, érdekes keveréke volt a szórakoztatásnak és a könnyen érthető, felelősségteljes gondolatnak. És sokunkat ez inspirált Amerika szerte. A Xarifa első expedíciója során a sok történelmi esemény közül az egyik egy közeli találkozás volt az óceánok legnagyobb vadászával, az ámbrászcettel. And you really believe whales emit sounds? I'm convinced of it. How else can they find each other? There is something going on down there, but it can't be whales. Almost like the creaking of an old door. Listen. Yep, that's him. Come on, Jimmy, into the water. Right. Egy olyan emlős felé úsztak, amiről összesen annyit tudtak, hogy képes legalább 400 méter mélyre lemerülni, és egy cápát falatban lenyelni. Hans Haas a következőket írta. Gyakran élem újra azt a néhány másodpercet. Életem legemlékezetesebb pillanatai voltak. Az ember megszületik, majd meghal. Történelmi léptékkel mérve leírhatatlanul rövid idő ez. Ami mégis megmarad és ami számít, az néha csak egyetlen pillanat.
Xarifa fedélzetén Haas egy személyben volt szervező, kutató, operatőr és filmrendező. Hamburgban olyan generátorokat fejlesztettek ki, amelyek elektromosságot biztosítottak egy egyedülálló premierhez, az első világosított víz alatti felvételekhez. Eddig az óceánfenék csak tompa zöldben és kékben volt ismert, mivel 10 méter mélységben a napfény, vörös és sárga összetevői már elnyelődnek. Az addig rejtett színek és formák egyszerűen láthatóvá váltak. A Karib-tenger mélyén című film bemutatója Londonban volt. Megszámlálhatatlan ajánlat érkezett Hollywoodból, és egy 26 részes tévésorozatra szóló szerződés a BBC-től, ami 3-4 évre biztosította a munkát. A tévésorozatot emberek milliói látták Angliában, Németországban és Ausztriában. Hans Haas és Lotte Haas legnagyobb eredménye, hogy még édeni állapotában mutatták meg azt az óceánt, ami napjainkra szó szerint elveszett paradicsommá vált. És mindez a mi életünkben és az ő életük során megy végbe. Bárcsak megértenik az emberek azt, hogy amit az óceánnal teszünk, az hatással van minden napjainkra. Meg kell változnunk. Nem szabadna veszélybe sodorni magunkat. Hálásak vagyunk Haasnak és Lottenak, hogy megmutatták, milyen az eredeti állapot a tengerekben és az óceánokban, és milyennek kellene újra lennie. Nekünk és az utánunk jövő generációknak vigyázni kell az óceánokra, és vissza kell állítanunk az eredeti állapotukat, hogy ismét olyanok legyenek, amilyennek Hans és Lotte látta, amikor először alámerültek. Nem csak a halak miatt, hanem magunkért, a gyermekeinkért és az emberiség jövőjéért. A Xarifa 6 évig hajózott a világ körül, míg egy nap Hans döntő lépésre szánta el magát. Népszerűsége csúcsán eladta a hajót, és új életet kezdett. In 1960, I had done in the sea what I wanted. And on my last expedition, I had made 26 half-hour films. And we had really invaded television. But then I became interested more in the question of evolution. I was asking myself whether really the human being is something entirely different from the rest of evolution, or whether the same principle laws guide the development also in economy, in technique, in art, everywhere. 1959-et írunk. Haas most lett 40 éves. Többet élt át és ért el, mint amiről a legtöbb ember csak álmodni mer. És most ráadásul kislánya született. A Xarifa eladásával a búvárkodás úttörő időszaka is véget ért. A televízióban Cousteau kapitány vette át a stafétabotot és mesélt Haas helyett a misztikus mélységekről. Sosem éreztem versengést közöttük. Nagyjából ugyanabban az időszakban hasonló célkitűzésük volt. Minél hosszabb ideig akartak a víz alatt maradni elszakadva a felszíntől. Amit mindannyiunknak el kell fogadni, az az, hogy Cousteau vérbeli showman volt. És mint showman ebben az országban hatalmas televíziós befolyással rendelkezett. Hans is much better known in Europe, of course.
1960-ban Hans Haas eladta a hajóját egy olasz üzletembernek, Carlo Tajónak. Napjainkban a Xarifa az egyik legtündöklőbb hajó, ami Monte Carlo kikötőjében horkonyoz. Hans és Lotte Haas 40 éve nem látták sem a hajót, sem Carlo Tajót. Hosszú idő után most lépnek újra a fedélzetre. Mi történt mindeközben? Először is Haas tanulmányozta az emberi viselkedés mintákat, ebben a témában készített filmeket és vált lépésről lépésre természetfilozófussá. Visszatért a kezdetekhez, amikor a tengeri állatvilág törzsfejlődését tanulmányozta, és ennek rendszerét kutatta. Haas látta, hogy a növények és az állatok ugyanazokat a törvényeket követik, mint a társadalom és a gazdaság. Ebből fejlesztette ki az energon elméletet. Elméleti szakemberként más ember lett belőle. I certainly love the sea, but you have only one life. And as a scientist, there are so many other objectives. And I was never sorry of this decision. A 70-es években visszatért a Karib-tengerre. Ugyanazon a helyen állított tábort, mint 1939-ben. Az alá a fa alá, ahol egyszer a tenger felfedezését tervezte. De az utazás az emlékezés ösvényein a jelen szomorú valóságába ütközött. A búvárturizmus riasztó méreteket öltött. A szigonyos vadászat és a szennyeződés sok kárt okozott. A zátonyok többsége mára elhagyatott és sivár. Haas mélyen megrendült. Teljesen halott ez a tengeri táj. Hol vannak a halak? Talán én tehetek mindenről. E szomorú találkozás a korábbi paradicsommal rányomta bélyegét további életére. A tenger oltalmazója és természetvédő lett. Bárki, aki napjainkban szeretne Hans Haas-szal találkozni, kukkancson be Bécs óvárosának keskeny sikátoraiba. Kis szerencsével egy elegáns, idős úriemberbe botlik, aki épp irodájába tart. Itt dolgozik új ötletein, és próbálja kielégíteni csillapíthatatlan kíváncsiságát. Hihetetlen eredményei vannak. Ő volt az első modern könnyű búvár, legendás filmeket készített, és mint egy hal a halak között, forradalmasította a tengerbiológiát egy igazi felfedezőre jellemző módon. Az emberiség történetének egyik legmerészebb kalandja Kolumbusz után talán az volt, amikor Hans a cápák közé vetette magát. Vörös-tengeri expedícióját megelőzően senki nem merészkedett ott vízbe rajta kívül. Szerintem az emberek még ma is meglehetősen idegesek, ha cápával találkoznak. Hans a tudomány érdekében legyőzte félelmét, és közéjük ment. Szerencséjére a cápák aznap nem voltak éhesek. Köszöntsük Lotte és Hans Haast! Hans Haast megérintette az embereket. Még most is abban a szerepben akarják látni, ami halhatatlanná tette. A tenger különleges követeként, aki párját ritkító lelkesedéssel szállította nekik a történeteket abból a fantasztikus világból. Hans Haas egyike volt az utolsó nagy felfedezőknek. Vajon hagyott-e örökül valamit a következő generációknak? Well, I think there's endlessly much left. If once you get interest in nature, I mean, these enormous vastnesses of the sea and the reefs, there is very much to discover still. Thank you.
Írta és rendezte Manfred Kriszt és Harald Pokézer. Fényképezte Harald Mittermüller és Thomas Riest. Zene Andy Baum. Narrátor Kőszegi Ákos. A magyar változat munkatársai Tarnai Nóra, Násfai Béla, Traub Gyula, Kasznárné Nagy Éva, Jankovics Krisztina. Szerkesztő Vargáné Böröndi Erzsébet. A magyar változatot a Magyar Televízió Részvénytársaság megbízásából készítette Jankovics és társa, producer Dudás István.